Radnóti Miklós, nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy más neked tájék mit jelent. Nekem szülőhazám itt a lángoktól, ő lehet kis ország. Messze ringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem, testem is majd a földbe süpped el. Itthon vagyok, s a néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét és virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton. És tudom, hogy mit jelentett egy nyári alkonyom, a házfalakról csorgó vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképe táj, és nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejt a térkép? Gyárat, s vad laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat át a látcsőn, és szántóföldeket, még én a dolgozót is, ki dolgáért remek. Erdőt, fűtyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat. A sírok közt anyókát kihalkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte ás üzen. Piros zászló kezében körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor emberek. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma. A csókok íze számban, ahol méz, hol áfonya. S az iskolában menvén a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Én itt a kő, de föntről a kő se látható. Nincs műszer, mellyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi akár a többi nép, s tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csetszopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik, sötét pincékbe bújva, míg jelt nem ír hazánkra újból a béke újja. S folytott szavunkra majdnem friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat boríts ránk, virrasztó éjfelle.